Minden itt van, nem de? Minden itt van. És a mindennél nincs több, nem de? Itt ellenkeznék, mester. Többféle minden van. Láttam, hogy ott, itt húzogatta ezt az egy árva párhuzamos, szegény párhuzamos. Az euklidészi geometria, mint az igazság metaforája, nincs egyedül, mester, sokan gondolták így. Háromszög. Megkérhetném? Volna szíves közelebb fáradni a hölgyhöz? Akkor tehát ott az a háromszög. Konstatálja, hogy a háromszög belső szögeinek összege 180 fok, egyben konstatálja, hogy a világban igazság van, a rendszer működik, a rendszer igaz, van igazság, és megismerhető. Ott van tehát ez a háromszög, és most tegyük fel, Rubens, tegyük fel, ne szuszogjon. Tegyük fel, hogy a háromszög szögeinek belső összege nem 180 fok, nagyobb vagy kisebb, ne szóljon közbe, de nem 180. És ne kezdjen méricskélni a mindenit a gyakorlatias holland fajtájának. Flamand. Flamand. Nem 180, higgye el, nem 180, húzogassa csak a párhuzamosakat, nem metszi. Nem metszi. Érti? Nem érti. Hát maga csak akkor érti, ha megfesti. Hát akkor Rubens fesse meg azt a nőt, fesse meg ezt az új nőt, az új háromszöggel, újra kezdheti az egészet. Fesse meg az egész világot, ezt az új világot kiindulva ebből a háromszögből. Egyszer már megfestette. Akkor is a háromszögből. Ebből indultam ki.